Szép estét kívánok mindenkinek, ez a 10 perc, remélem ma este is velem tartanak. Színjátszósok voltak már többen is, és egy hölgyet rettentően szerettem volna meghívni, és már is fogadtam meghívásomat. Köszöntöm a stúdióban Griesnerné Barta Erikát, szia! Szia, szép jó estét kívánok neked és a kedves nézőknek is. Azért szerettelek volna meghívni, mert többször voltam már előadáson, amiben játszottál, és mindig felvetődött bennem a kérdés, hogy te miért nem lettél színész? Hát ez jó kérdés. Az az igazság, hogy egész pici gyerekkorom óta imádtam énekelni, imádtam a színpadon lenni. A pályafutásom körülbelül 7 éves koromban kezdődött, amikor akkor még tüszi volt, és névadóztunk. Akkor a sor végén álltam, mint legkisebb, aztán szépen, ahogy cseperedtem, úgy kerültem egyre közelebb a sor elejéhez, és akkor utána nagyon hosszú évekig én vezettem a névadósok sorát. Ez micsoda? Beavass be egy picit. Ez egy társadalmi ünnepség volt, ahol a pici babákat, ugye annó az átkosban nem keresztelték, hanem névadó ünnepséget tartottak. És rengeteg, tehát ahol most a házasságkötőterem van, ugye ott is volt még névadó, de mi még annó a mostani Kolpingház, ugye az volt az úttörőház, ott voltak ezek a rendezvények, és akkor szombat, vasárnap, kik hogy értek rá, tartották meg ezeket a kis úgymond keresztelő ünnepségeket, ahova meghívtak, voltak iskolai csoportok, és én, mint hármaszám általános iskolás kis diák, kerültem be ebbe a csoportba a Püspöki Győző bácsi vezetésével. Mesélj egy kicsit a szüleidről. Édesanyám tőzsgyökeres gyöngyösi, sőt édesanyám szülei is gyöngyösiek. Édesapám Nyírbátorban született, Kazincbarcikán lakott, és onnan került ide, mikor a váltógyár épült, ide került dolgozni. Úgyhogy Én már itt születtem, úgyhogy itt éltem az életem nagy részét, mert gyerekként iskolai szünetben rengeteget töltöttem Kazincbarcikát odahaza az édesapám szüleinél, tehát ott laktak a nagyszülők, ott laktak édesapám testvérei, úgyhogy ott volt nagyon sok unokatestvérem is, hát én imádtam. Hát vége volt az iskolának, anyukáik elvittek, jó, mondtam, hogy majd írok levelet, ha van kedvem hazajönni, mert akkor még ugye nem nagyon volt telefon, aztán így hogy néha eljöttek, hogy hát kislányom, nem jössz még haza? Nem. Úgyhogy így. Akkor szép gyerekkorod volt. Nagyon, hál' Istennek, nagyon sok unokatestvérem volt, rengeteget játszottunk, rengeteget rosszalkodtunk, és rengeteget tanultam. Nagymamámtól, az édesapám anyukájától tanultam rengeteg népdalt, balladát, tehát már egész kicsi koromtól kezdve. Édesanyám szerette, ha énekelek, ő neki annyira csak hallása van, hangja nincsen, hát édesapám gyönyörűen énekelt, tehát ő is nagyon szépen énekelt. Nagymamám még 83 éves korában is nyugdíjas kimit dodokat nyert. És soha nem fordult meg? Említetted, hogy 7 éves korodtól végül is szerepeltél már, hogy soha nem fordult meg, hogy én most akkor színész akarok lenni? A színészet annyira akkor még nem fordult meg a fejemben. Felvételiztem a Magyar Rádió gyermekkórusába, de sajnos családi háttér miatt nem tudtam. Tehát ahhoz el kellett volna Pestre járni, költözni, elég sok probléma lett volna vele, és így. Akkor bántad? Nagyon sokáig bántott a dolog, de aztán ugye bele tudtam csatlakozni ezekbe a kis programokba, Győző bácsi látott bennem lehetőséget, és nagyon sok dalos fellépést kezdeményezett a számomra, és akkor ez így nekem megmaradt, ez így kedvtelés szinten. A mindennapokban mennyire tudod használni? Ugye színjátszóban szerepelsz. Értékesítési asszisztensként dolgozom, egy villamossági
üzletben, ami egy székesfehérvári cég, de most már az országban 20 nagyságnyi boltja van. Úgyhogy szerintem nagyon jó a kapcsolatteremtő készségem, nagyon könnyen szóba elegyedek emberekkel, jó az emberismerő készségem. Szerintem nagyon sokat számított az, hogy sokat mozgok emberek között. Tehát akkor ezt tudod használni a mindennapokban? Természetesen. Nagyon sokszor van úgy, hogy jönnek a vevők, és akkor valamit mondanak, és nekem beugrik egy dal. Vagy úgy danolászok menet közben is, úgy észre se veszem, tehát úgy elmondom a mondókámat, és akkor csak úgy figyelnek, és akkor néha mondják, hogy jé, de jó hangja van, vagy tehát úgy, és mondják, hogy szeretnek ide bejönni, mert itt olyan jó hangulat van mindig. Hogy kerültél a színjátszókhoz? Hát Püspök Győző bácsi révén, tehát én már Móra Ferenc gyermekszínpados is voltam, aztán szövetkezeti színpad, tehát nagyon sokáig, 14 éves koromig csináltam, aztán a középiskola miatt abba hagytam egy kis időre, és utána, mikor már a gyerekeim megszülettek, egy kicsit nagyobbak lettek, kerültem be Jankovics Jenő bácsi csoportjába, oly módon, hogy a kislányom akkor már ott szerepelt, és mondták, hogy hát valami zenés műsort kértek, nem tudom valahova, de hát hogy mit csináljanak, hogy csináljanak, és mondtam, hogy hát ha az én klimpírozásom megfelel, akkor nagyon szívesen egy-két dalig elkísérlek benneteket. És akkor hát kipróbáltuk, működött, és akkor azt mondja nekem a Jenő bácsi, hogy te énekelni is tudsz? Mondom, figyelj, talán igen. Mert én soha nem mondtam, hogy tudok énekelni, soha nem tanultam énekelni. Annó általános iskolában énekar, de hát tehát ez nem az a szintű éneklési tanulás volt, amit ugye most a zeneiskolában, meg mindenhol végeznek, hanem ez így született, ezt így adták a gének. Akkor te jobban szereted azt, hogyha ilyen zenés darabokban játszol, mint az, hogy egy ilyen prózai szerepet? Nagyon kedvelem a zenés darabokat. A prózai darabok sem állnak messze tőlem, de a ritmikája miatt egy kicsit nehezebben tanulom. Tehát a ritmikusabb dolgokat sokkal könnyebben megjegyzem. Nagyon sokszor szerintem néha bolondnak néznek az emberek, mert járkálok az utcán, a kis MP3-as lejátszommal is tanulom a dalokat. Tehát képes vagyok munkába, jövet, menet megtanulni azt a éppen következő alkalomra lévő két-három dalt is. Például most is úgy készülök, hogy jövet-menet tanulgatom a dalokat. És sokkal könnyebben megmarad bennem, mint hogyha egy száraz szöveget olvasok. De még mindig nem mondtad el, hogy soha nem vágytál arra, hogy nagy színpad és... Van benne részem, de nem biztos, hogy tudnám ezt csinálni. Nem tudom. Tehát az az igazság, hogy mindig is szerettem az embereket, nem tudom, hogy el tudnám azt képzelni, hogy én minden nap csak a fellépésre készüljek, hogy minden nap kiálljak a közönség elé. Azért fárasztó. Lehet, hogy így munka mellett egy kicsit másképp látja az ember, hogy ők, akik csak ezt csinálják, tehát azért nem kis munka. Tehát azért a nagyokkal szoktunk, mi számunkra nagyokkal szoktunk fellépni, mert ugye szoktunk a Dáma Díva Társulattal, most már hosszú évek óta kapcsolatunk van, és játszottunk már a Csárdás királynőbe, a Marica Lili Báron, a Denevér operetben, most a Madarászban, most éppen legutóbb a Cigánybáróba hívott minket Csonka Zsuzsi szerepelni, úgyhogy jó, így a nagyokkal jó, egy-két alkalommal így úgy jó ott lenni, de nem tudom, hogy... Lehet azt mondani, hogy megfertőzted a gyerekeket is? Ezzel a zenés vonallal? Abszolút. Mert hogy mind a kettő, ugye? Abszolút, mind a kettő abszolút. Hát a kisfiam még szerintem 2 éves volt, és már azt énekelt, hogy kövéren és kopaszon a hangerőt, már nem bírom, tehát a lányom pedig...
nevetett a szülészorvos, kinevetett, amikor azt mondtam neki, hogy hát higgy el, hogy ebből a gyerekből énekesnő lesz. És hát ugye az első koncerten, amikor a szülész doktor bácsi az első koncertjén látta a lányomat, és mondtam neki azóta, hogy hát ezt nem hiszi el, hogy én ilyeneket mondtam neki. De igen. Úgyhogy a lányom is most már 10 éve a Gyöngyösi, nem tudom, lehet-e mondani? Persze. A Gyöngyösi Purga zenekarnak az énekesnője, úgyhogy még egy kis ideig, mert babát vár, úgyhogy hamarosan nagyszülői munkáim lesznek. Úgyhogy nagyszülői feladatok elé állítanak minket. Karácsony környékén várjuk a kisunokát, az első kisunokát, úgyhogy, de még a múlt héten a művelődési ház rendezvényében még kint azért kinyomta a Purgának a kis koncertjét. Úgyhogy a kisfiam az egy külön egyéniség, 2-3 zenekarnál alább nem adja, dobolni tanult egész kiskorába, aztán úgy döntött, hogy hát ő neki mégis inkább a gitár, a szíve lelket, de azért még most is beül a dob mögé, mikor próbálnak, úgyhogy nagyon sok mindent ő írja, a dalokat, a gitárriffeket, ő ilyen matek-metálnak hívja ezt a dolgot, úgyhogy... Büszke vagy rájuk? Nagyon. Rettentően. Nagyon szép sikereket is elértek, mind a kettő a saját műfajában. És jó érzés, hogy azért ilyen dolgok kerültek ki a kezünk közül. Hát köszönöm szépen, hogy eljöttél hozzánk. Én köszönöm a meghívásodat. És hát minél többet lássunk a színpadon. Köszönöm szépen. Önöknek köszönöm a figyelmet, legközelebb is tartsanak velünk a 10 percben. Viszontlátásra.